Kiindulási állapotként adva volt egy ördöglakatunk, ami ezzel a gyűrűvel volt a ládához rögzítve. A két összekötött nagy patkó között egy harmadik kisebb patkó volt, amin található a ládához való kulcs. Kinyitásához el kell forgatni a két nagy patkót ehhez egymáshoz képest, úgy, hogy létrejöjjön egy rés, amibe a harmadik kis patkót fogjuk belecsúsztatni. Így. Így. Majd egymásra csúsztatjuk a két nagy patkót, és voilá, meg is szereztük a kulcsot. Az ördöglakat helyreállítása ugyanúgy történik, csak fordított sorrendben. Elforgatjuk a két nagy patkót, megfordítjuk, és kész is van az ördöglakatunk. Újabb bevetésre készen.